Na, hali. Tegnap elmaradt a stream, mert nem volt időm. De ma már van időm. Na, arra gondoltam, hogy ma megnézhetnénk ezt a kis interaktív movie-t, vagy filmet. Ez az Immortality-t, ami nem is tudom, talán ilyen halhatatlanság lehet, vagy valami ilyesmi. Igazából a játékot még nem néztem meg. Ezzel a képernyővel indul, ami arra szólít fel minket, hogy vigyázzunk, meg lehetnek benne olyan jelenetek, amelyek megzavarhatnak, vagy hogy szokták ezt kifejteni, nem is tudom. Ó, van hang is, csak letekertem. Nem tudtam, milyen hangok vannak. Hogy lehet ezt jól megcsinálni, hogy jó legyen nekem is, meg nektek is. Na, valahogy így, talán így. Na, hát jól van. Ok. Nyomd meg a gombot. Jó, nézzünk egy ops. Menjél már, ez tök jó. Na, hát sajnos csak angol van benne. Illetve minden egyéb más. Úgyhogy megpróbáljuk megfejteni az angolt. Dátum, formátum. Hát, hogy jobb nekünk? Egyik se jó igazából. December 25 1970, tehát azt hiszem ez az amerikai fajta. Vagy 25 december 1970. Ez akkor lesz érdekes, amikor mondjuk 12. hó 12-e, és akkor döntsd el, hogy melyik hónap, melyik nap. Szóval meg kéne jegyezni, hogy legyen úgy, hogy a nap legyen elől, és akkor a hónap meg az év. Nap, hónap, év. Jó. Subtitles on, delta progress, olyanok még nincs. Hang, zene, movie. Hát nem tudom, valahogy így. Interface. Interface az lehet. A movie az maradjon alapból, ki tudja, hogy ez mit jelent. Videó. High, low. Jó. Így jónak tűnik. Progresszünk nincs, úgyhogy az meg én vagyok ott a menüben. Jó, content warning. Azt mondja, hogy a filmsorok, amik itt vannak, felzaklathatóak lehetnek. Gótikus thriller és supernatural dolgok vannak benne, meg elemek. Alkohol, cigaretta és drog. Abuszív. Jó, hát... Mi az az aszfiaxia? Az micsoda? Ezt a szót még életemben nem hallottam. Szia. Jelentése. Orvosi magyar szótár. Fulladás? Hát itt halál lesz szerintem. Sima halál. Jó. Mert itt írnak mindent álhaláltól kezdve. Aszfixia. Így hangzik magyarul. Fulladás, kifulladás, aztán ennek vannak mindenféle verziói. Fulladásos halálnak tűnik a leginkább. Na jó van. Csupa olyan dolog, ami nem számít. Na start. Megvan. Csak gyorsan nyomtam. Na. Minden film
Marissa Marcel's career organized here on the grid. Használjuk a pluszt és a mínuszt, zoomoljunk, hogy ki és be és oda és vissza. Jó. Ó. Ja, ez tutoriálja, néztem. Nyíl. Aha, oké. Izével kiválasztjuk. One, a piece of footage is select. Milyen nyelv ez? To pay or play or simply ez ilyen, ez az első feladvány, hogy talált ki, hogy mi van ideírva. Aha. Payback. Aha, szóval... Ez melyik ez a gomb? A tab lehet? Tehát ha megállítjuk és megnyomjuk, gondolom a tab gombot, mert nekem ez ilyen tab gombnak tűnik. Vagy rányomunk a izére, akkor képmódba váltunk. Hú, az jó bonyolult lesz. Ó. Oh my gosh, thank you. Well, careful though. Jézusom, ezt ennyire kell majd brutálisan nyomni. You know, when I do my live show, we just do the one take, and then we're done. But this is also. Scene 11, Alpha, take 3. Atyavilág, ez nagyon bonyinak tűnik. Na jó. Jó. Az image grid, revisit és hardware collected. Press X, oké. Tehát ha én ezt így elindítom, megállítom. Ez mire való? Hú. Ezt a nyilakkal is lehet. Aha, visszafelé. I. Előre. I. A tabbal az image-be megyünk bele, ugye? Ott egy lámpa. Hú, ez nagyon bonyi lesz. Jó van. Jó van. Menjünk ki. Tehát. Oké, és hol vannak a izék? End of tutorial. Jó. Aha. Hogy megyek vissza a teljesre? Vajon? Aha. Ja, ezek magák, ha értem. Tehát amiből kifotóztam, azok itt vannak ezek a videók. Jó. Nem. A kérdés az, hogy mivel megyek vissza az összes filmre. Now you look very young in person. People always say that. You look what, 15, 16? Dátum szerint, vagy film szerint? Mi a szívecske? Ja, szívecskés.
baby? Can, Na, meg kell érteni ezt az izét. Ez hogy működik. Egy pillanat. Kuka, mert ezt most csak széttizéltük. Ez meg mindig itt vannak. Hogy megyek vissza az összesre? Vagy csak ez a 4 van? can we tell the people at home how old you actually are? Yes, I'm 20. That is correct. And now we know you from the movie. That you Na, amerikai talk show. Tipikus. Yeah, it's finished. Yeah. If you don't know, it's a bit of a fairy tale. So Arthur Fisher, the great director, who you probably know from his movies such as Marion and The Man Most in a Green. új filmről beszélgetnek, ami most lett kész, ki a rendező, meg ilyesmi. He wanted to find some fresh talent, so he put the word out and saw, how many was it, 10,000? I think it was over 20,000. 20,000. He saw 20,000 girls, and long story short, he picked you. Yes. 20 000 nőből 5 választották ki. Not on the screen. I had done modeling and I liked theater. That is amazing. I believe we have a short clip here. Do you want to tell us what we're about to see? Yes, so I play Matilda, and well, I don't want to spoil things too much. She's a young woman who sneaks into a monastery disguising herself as a monk. And then there is Elvileg a játék lényege az, hogy megtaláljuk, hogy mi van vele most. Marissa Marcel. És hogy csak videófelvételeink vannak. Disguised as a young monk. the same magic that powers. Mondjuk nagyon tetszik a dizájnja, hogy megcsinálták ilyen videókazettásra. De alul már a szallag is szar. We Itt. took to St. Clair's sepulchre. That night, I performed a rite. Summoned a fallen angel to aid me. Lehet hallani egyébként? Mert lehet, hogy halk. Quite a role for your first. Mondjuk azt beállítjuk akkor, hogy a hang az legyen hangos. Az interfész az nem annyira fontos, meg a zene se annyira. Filmgrid. Oké. Na, ezt már elvesztettem. Hogy volt? Ja, aha. Ja, akkor lehet, hogy csak ez a 4 van? Nem tudom, hogy lehet visszamenni az összesre, de gondolom akkor csak ez a 4 van. Well, Mr. Fisher was quite the teacher. Now I heard he can be quite demanding. Igen. Well, you know, he has an idea of the picture in his head, and nothing is going to come between him and that, not even the actors. And this is Még a hang is Mr. szar, de Fisher's jó. first film with nudity, correct? Yes, well, you know, he felt that a modern motion picture should reflect the times. And you film this in Europe. Correct. They go for that in Europe, the nudity. Yes, our producer said, we are born naked, and if we are lucky, we die naked. So why not shoot the movie naked? Well put. He kept his clothes on. And the picture is out soon? I hope so. Yeah. And now, you're not in New York only to talk about Ambrosio, but you're filming another picture. That's right, yes, with John Jurek, who was the director of photography on Ambrosio. We're writing it together. That is amazing. You are smarter than you look. I'm kidding. So what is this movie about? So it's called Minsky, and it's Igen, about itt valami an olyasmi van, hogy artist who was két killed, film and van the suspect, egymáshoz the suspect, közel, az egyik is 68-as, a másik 70-es, and there is a detective investigating, and és utána egy harmadik film, ami meg 99-es, de hogy egyik se kerül forgalmazásba, én legalábbis ezt olvastam. Ennyit tudok az egészről. Conservative mindset, I guess. He is surprised by how messy the lives of artists are. Oh, that's true. That's true. We've had some on the show. Mr. Warhol. Have you met Mr. Warhol? Oh, yes, we've met. Yes, we had him on the show, and he hardly spoke. Such a towering figure, and yet such a small... Az mondjuk kár, hogy nem jegyzi, hogy mennyi. Basszus. Na, elcsesztem.
is surprised. Nem itt tartottam. Aha. Right. And the suspect, the number one suspect, is his muse. That's the part I play. And there is a detective investigating, and he falls for her. Well, I can't blame him. Well, he has a cop mindset, and it's really about the clash between the artists, how they live, and this cop mindset, the conservative mindset, I guess. He is surprised by how messy the lives of artists are. Oh, that's true. That's true. We've had some on the show. Mr. Warhol. Have you met Mr. Warhol? Oh, yes, we've met. Yes, we had him on the show, and he hardly spoke. Such a towering figure, and yet... Mindenfajta hülye zuma. In the next 60 seconds into a commercial. Oh, sure. Ezt kellett felolvasnia? Yes, I love it. The people are so interesting. All right, well, we've got to take a short break here. Do you mind reading this out for us? Now, marvelous magic will turn the next 60 seconds into a commercial. Magic indeed. Hát ebből nem sokat tudtam meg. De... The new ivory herb. The new ivory herb from Smith & Baker. Ez valami reklám. Hú, itt rengeteg film van. Ez mi? Kígyó. Meg valami kígyó. Kígyó, gyógyó, nem ismerek semmiféle kígyót. Mondjuk... Nem, azt hittem ez valahol máshol is szerepel majd. Grosso. Ja, ez az a film, amiről beszéltek. Action. Ő ki? I could never debase her innocence like that. Like you did mine. Get out of my cell. Get out! Ez nagyon szar film lehet. Yourself, Father. When you preached after the passing of our late superior. Még meg kell találnom a hangot, hogy működik. You were present. You're not yet a novice then. I was there. But perhaps I wish that God had not led me there that day. I would have avoided some suffering. Suffering? At your age, Rosario. Yes. My heart yearns to tell, but I fear to lose you. Ez ennyi. Na, mennyi filmünk van már? Hoppá. Na várjunk csak. Akkor nézzük ezt meg még egyszer. Menjünk vissza. Ja. Ambrosso. 3 apples, take 3. 3 alma. Ja, mert 3 A.
Harmadik jelenet, illetve a harmadik felvétel. Are you cutting? Still rolling. Let's get this. Stop bloody improvising. She doesn't kiss him until scene 16. It's a martini. Let her have some fun. Sexier out here on the floor. Cut! Tizenöt Apple 2. 15 apple, take 2. Mondom. And action. Na, ez egy másik. Kulcs. A kulcsok fontosak. Ez valami tolvaj kulcs. Kuc. Fordítva fogod. Scene 67 Alpha, take 1 series. Azok fordítva mutatja. They're running a series here. Action. Hú, ez bonyolult. Ezt meg lehet nézni? Nem. A lámpát igen. Ó, az megint az első film. Az Ambrasszor. And cut. Happy, John? Ecstatic. Good. One more to be safe. You're scared. Mr. Fisher rendezte. Cameraman G. 41 alma. 41 apple, take 1. Mondom. Marissa, you good? Elfelejtettem. John, can I have my lead actress for the shot she's in? Still rolling. Hol volt eddig? And action. Az nagyon gagyi film lehet. Follow me. Lampignon. The fallen angel. Je vois. Da. Da. Neba, zé. Zroizi wazi. Ez milyen nyelv? Niamzie. Drolzi nacies. Again, less emotion. Kevesebb That would be my érzelemmel. pleasure. One more time. Hold the dagger like this. That would be my pleasure. Hold. Ambrosio. Scene 68. 84, rehearsal. Ambrosio enters from the passage. Ja, ez valami ízi, akkor próba jelenet. Ambrosio opens the lid. Antonia in her shroud, her mother's corpse next to her. Fatal beauty. Jó, látszik a fejemtől. For you I have murdered. Aha. Excellent. Cut.
Ennek nincsen is, de van. 29 Charlie, take 2. 29 Charlie. And action. And what pleasures there are in purity. Pray for your stomachs. Signor Di Giorgio has prepared for us an 18th century Italian feast. Better than a 20th century American feast. Ez miből van? Agnes will not be returning today. She was somewhat surprised to learn that in adapting the I'm excited and nervous. I want to justify Mr. Fisher's casting me. Ó, This is such an rendező. incredible opportunity, and Matilda. Ez mondjuk zseni. Such a challenging character. Interjú. First day of filming. How do you feel? I'm excited and nervous. I want to justify Mr. Fisher's casting me. This is such an incredible opportunity, and Matilda is such a challenging character. I knew to cast the role that I should look for someone new, someone young and exciting. And when I saw Marissa, I had the idea to cast for Rosario and to then sculpt her into Matilda. And there are many actresses who can play the Temptress, but this character is so special because she takes the form of an Speciális innocent. karakter. When I saw Miss Marcel, she had a spark. I see great things for her future. And how does it feel to be sculpted by Fisher? It's a great honor. Szevasz, Peti, mi jóság? Ez ennyi? Ó, az megint valami esküvős jelenet. 2 Charlie, take 2. Minden szuper, sose volt ennyire, semmi ennyire jó. Nagyszerű. Na, ezek a legjobbak. And mine, for your companion. May I remove your veil? No. I do not remove my veil in public, senor. Where is the harm? The other ladies have removed theirs. It is not custom in Murcia, senors. We are newly arrived here. Well, this is Madrid, senora. Madrid. We show God our faces. Kezdesz megnyugodni, mert úgyis jön a világ vége. Az folyamatosan jön. Te ki vagy? Na. 46 apple. 46 apple, Az. take 1. And Action. action. There is no sin as gross as that cloaked in piety. The whole of Madrid will know of your crime. Rossz helyen van az egyenem. You're mistaken. Ez egy olyan játék, amit próbálok megfejteni. Tehát ez egy olyan játék, hogy ilyen, hogy mondjam, ilyen videófelvételeket kell nézni. És a videófelvételekből kell összerakni az, hogy mi történt a Csajszival. Ő a... Hát most itt például ő. Ugye ő. Ő a színésznő, aki 3 filmet forgatott elvileg. Most cím szerint nem tudom melyik, az egyik ez a Ambrosio. Ez az egyik. Utána van még egy másik film, 2 évvel később, és 70 és 29 évvel később a harmadik film, amíg egyik se jelent meg. Tehát soha nem adták le sehol. És ki kell deríteni valahol ezekben a jelenetekben, a filmjelenetekben, illetve a felvételek között, az ilyen próbajelenetek között valahol vannak utalások, hogy mi történt vele, és hogy miért nem jelentek meg ezek a filmek. Csak a jeleneteket úgy kapom meg, hogy... Azt hiszem, itt voltunk, igen. Hogy a jelenetekben rámegyek különösebb dolgokra, mint például itt a kereszt. Tehát fontosabb dolgokra tudok ránézni,
És itt a kereszt például megjelenik majd egy másik jelenetben. És ezt a jelenetet még nem láttam. Például. Mindegy. 53 Charlie, Take Two, ezt már megtanultam. 68, szeptember 27. Lehet, hogy ezeket majd össze kéne rakni, várjunk csak. Van egy olyan szűrőm. Aha. Ez talán a jelenetek, ez meg a dátum szerint? Igen, szerintem ez a felvétel, ez meg a dátum. De itt voltam. 53 Charlie, take 2. Na például ez a karakter például még nem volt sehol. És akkor itt tök jó, hogy lehet tekergetni. A vége. Most elvileg ebben a jelenetben nincsen semmi több. Hol tartottam? Ezt akartam megnézni, ami itt volt. Whisky, pohár, alma, mindegyikre rá lehet nyomni. What a succession of collapse. Kulcs. Összegyűjtöttem 3 kulcsot, de jó. De pont nem látszódott a fejemtől, mi? Mi ez a kulcs? Hát valami lesz benne. Éjszaka 68, augusztus 14. 21 Apple, take 3. Flower is Rosario, and action. És ha rámegyek megint a kulcsra, akkor kijön a izés kulcs. Aha, ezt már láttam. Az így nem lesz jó. Nem, rosszul állítottam meg. Menjünk a végére. Minszki, ez a második film. Ez 70. Augusztus 13-a. Ebből előzőleg volt egy ilyen jelenet, hogy ilyen női táskából szedett ki cuccokat. Ez ugyanaz? Lebanon's personal effects. Mine is New York. We're just a confession in there, huh? Thanks. Olga Lebenev. Személyes effektusok. Igen, ez volt az a jelenet, amiből kiszedte. Aha. A kígyó. Neki még milyen jelenete volt? Carl, you get up out of bed. She's sleeping. You look at her. Igen, nagyon érdekes. Gondoltam belenézek, ha már így pont így megjelent. Na, szóval vannak ilyen jelenetek is. Látod, ami ilyen... Az most a doboz vajon, vagy micsoda? Ehhez visszamegy ugyanoda. Hoppá, még egy jelenet.
Jó. Hol voltam? Hol volt az, ahol feküdtek? Itt van. Out of the shower. Marissa, open your eyes and smile. We don't get to see Carl showering. We just have to imagine. Okay, back to sleep. Regular walks back in, puts on his cop clothes, and kisses sleeping Freddy. Ez ott mi? Az. Ez csak a doboz. Aha, akkor semmi. Ja, valami cső, vagy nem tudom. I don't think this place is nice enough. Yeah, this is not good. Let's move on. Ennyi? Scouting for Goodman's apartment. This is the bedroom. Alright. So we'll start with that. She loved him. Jézusom! Hova ugrottunk? Állj! Az ugyanúgy a Minsky film, tehát a második film. 29 Charlie, második nap. Scene 29C, take... De tök jó zene megy alatt egyébként. I lied about burning her letters. Valamilyen leveleket nem Told égetett Minsky el. I did, but I kept them. Wanted to preserve her voice for posterity. What's in them? She loved him. She begged him to take her back. But she also remembered the bad stuff. She gave a necklace he made her as a gift to a friend. He was so angry he put a cigarette out in her face. If you look at his green portrait 32, you can see the burn mark. He painted it in. Jesus Christ. Olga was 15 when they met. Vissza kéne menni az elejére. A sminkes csaj. Ez melyik? Hoppá. Pisztoly. Abracadabra, take one. Action. Valami iszonyú gagyi film lehet egyébként. Read it. They perverted you. She broke you, Carl. Got the lighter? Aren't any rules. A lot of the time, men and women act like it's survival of the fittest. Eat or be eaten. You meet a guy, and you gotta decide who is eating and who is getting eaten. Well, it doesn't have to be that way, Steve. We're both top of the chain. We can have fun
without anyone getting hurt. Unless they want to. Milyen jó lenne, ha a játékokban lennének magyar nyelvek, tök jó lennének. Mármint, hogy nagyjából értem, hogy mi történik, de azért mégiscsak jobb lenne. Ez valami casting volt. Hi, Mr. Fisher. My name is Sofia Morgana. I'm 5'9", 19 years old, and from Vicenza, Italy. Are you, German or Italian? My mother is Italian, my father is German. Ah, a European co-production. What will you be doing for us today? I will perform a scene from Hold Her Tight. Well, the Bogart role. Bogart. Well, let's hear it. Az igen. What double reset work here? Érdekes jelenethez jutottunk. Állj, kereszt. What are these? Na, megvan 3 kereszt, de jó. Which mother says I am too young to read. The scripture is God's word. It offers no risk to a young mind. The Song of Songs. A dalok dala. Az valamilyen... Nem tudom, milyen film lehet, ilyen vallási szerű. Bár az előző jelenet, ez meg pont. Nézzük meg, ez mikori? 39 Apple. 68 szeptember. Fú, az már akkor vége, eddig augusztus volt. Várjuk, és az előző jelenet. Jó, az nem tudom mi. Az előző jelenet, az hol van? Itt van. ...68. október 1. Akkor ez egy későbbi jelenet. Cut, marvelous, Sophia. Mark that spot. Let's set up there, photo. Check the gate. "56 Charlie, take 5. All right. Ambrosio from God Has Compelled will walk you, Sophia, in after pleasures of the flesh. Pleasures of a flesh. God has compelled me to follow in St. Clair's example. I too have shunned society and devoted Igen, a kamera szépen elkezd lefelé mozogni. That brings me closer to God. Claire showed that this devotion has power, that it can manifest in the world. Purity is an act that lifts those around us. We shun the rewards of a corporal life. We shun the cheap pleasures of the flesh. We bask in the love of God. Claire's example compels us to piety. Ajtó berúg, vagy nem? Imagine with me Claire's journey as she escapes her parents' Ja, azt hittem. Elemaradtunk az elejéről, ugye előbb. She creeps through the basement, escaping out the door we call the door of the dead. She is reborn. She ran to a chapel where she cut her hair, shed her expensive clothes, swapping them out for ash cloth. Nem tudom, nekem az olyan vicces. The Virgin. What double reset work here? Ez a kereszt már volt valamelyik jelenetben. Talán... Basszus, az elején volt valahol. Nem itt. Na basszus. Nem itt, nem itt. Valamelyik ebbe a hülye jelenetbe.
How does she look? Ott van. Ott a nyakában a kereszt. How has it been working with Robert Jones? I imagine you're the heir. Ez szerintem egy másik film. De nem, ez Behind the Scenes. Robert Jones. I imagine you're the envy of all your girlfriends. Robert has been wonderful. He's given me a lot of advice, and, well, obviously he has a lot of experience. Marissa is just a natural, you know? We're just trying to keep up. Mondjuk ezzel a ruhával tényleg eltalálták a 60-as éveket. Or perhaps there's more of the character in me. I think... Ez a Csajci meg a templomos részben volt. I understand there are quite heavy love scenes. Ebből a jelenetből nem tudom, hogy mit lehetne kivenni. Ebből szerintem semmit. Na ez mi volt? Ez tényleg ez a második film már. Azért kicsit unalmas lehet ezt ennyiszer eljátszani. Mau. How many times have I changed my face? It's only a face. What is inside is strong. Mau. Okay, let's just roll on the face a bit. Look into your eyes. Adjust the wig. Look at your lips. Your eyes. Remember. Remember the mountains. Remember the cold. Ez mi lett ez a zaj? Abban maradt. Scene 37 Alpha, take 3. Na, új jelenet. Wait! Fucking apple. You just said it. It's wrong. Main is wrong. I'll talk Carl around. Yeah. Ez ennyi? Location scout for Minsky Studio exterior. Okay, scene 30. Police are pulled up, lights flashing, Goodman standing in the street, wrapped in a dressing gown, his makeup smeared on his face. Franny is with him. Have you convinced Carl to wear a dress yet?
watches as police officers escort Olga out onto the street and into a waiting cop car. And she comes from here. Walker comes from here. Walker approaches. Jesus fucking Christ, Goodman. Should we go inside? She waits outside. I don't even want to know what the fuck this is. Goodman and Walker walk towards the apartment as Franny gives Walker the finger. Cut to inside. I'll talk Carl around. Yeah. Location scout for Minsky Studio exterior. Okay, scene 30. Theater. Előre. You okay with this guy? Why me? Am I the boss, Marissa? You are. Ő a sminkes csaj, nem? If I was queer, you'd think I was a hero for that. But you're not queer. Okay, I'm gonna be happy when Douglas comes back and you can all pick on him for being a dinosaur. Douglas gets a pass because he's an icon. To Douglas. There he is. You saw that? Carl. Yeah. What's your real name? That is my real name. Carl Greenwood Jr. Greenwood Jr. My father was Carl Greenwood Sr. Sounds like a movie name. Didn't until I became a movie star. Before you said there can be too much freedom. What kind of freedom? Sexual freedom, political freedom, financial freedom. I feel like society needs some limits, rules. I don't mean to be provocative, dear, but I wonder if it's seeing other people have freedom that worries you. Is this? How many women have you bedded, Carl Greenwood? Somewhere between 150 and 200 women. You appreciate the freedom to fuck 200 women. Meg kéne nézni a többi karaktert. Ő a rendező, ugye? Az a sminkes. De ők kik? Mondjuk ő. A kígyó. Ezt a kígyós fülbevalót veszi ki a izé. Cut. Szupi volt. Csak ennyi? Összegyűjtöttem a kígyókat, meg macskákat. Mondjuk macskát még nem láttam. Two of Everything. Ez a harmadik film. A harmadik filmből még nem volt jelenet. De... így most lehet. Oh, and if anyone bangs on the door at night, scare them off with this. Stukker. Szedem itt a izéket. De várjunk, ez a második. Ugye? Vagy a harmadik? Igen, ez a második, ez a Minsky film. Scene 35E, take 3. A harmadik filmből nagyon kevés jelenet van. Nézzük azt a stukit. Aha, most visszamegyünk ide, igen.
Esetleg? Na megint ez az első film. Az igen. Okay, running this as a series and action, will you confess? I'm innocent of any crime before man or God. I have nothing to confess. Chin up more. Again. I have nothing to confess. Plainer, more proud. I have nothing to confess. Bow your head. Look up with your eyes. I have nothing to confess. Good. Moving on. Ambrosio is tortured. Ambrosio! You have to look away. You can't watch. Again, with Ambrosio, this time you force yourself to look, but it's awful. Ambrosio! Ambrosio, face. Let your face fall. Érdekes látni, hogy hogy működik egy forgatás. Again, close your eyes. Push yourself away from here. Open them, but you're still here. Now they ask again to you, will you confess? I am innocent. You shall be put to the question alongside your accomplice. Aha, tehát valók Ambrosiót most éppen jó meggyilkolták, ha jól értelmezem. My gender in order to enter into the holy order of the Capuchins. I conspired with Father Ambrosio to kidnap and defile the girl Antonia. I witnessed his murder of the same girl. I have blasphemed. I have sinned. I beg forgiveness of our eternal Father. Again, look over at Ambrosio as you're saying it. Really, you are performing it for his benefit. I corresponded with infernal spirits. I fornicated with the monk. I broke my sacred vows. I obscured my gender in order to enter into the holy order of the Capuchins. I conspired with Father Ambrosio to kidnap and defile the girl Antonia. I witnessed his murder of the same girl. I have blasphemed. I have sinned. I beg forgiveness of our eternal Father. Control de Villegas, you are sentenced to death. In 2 days' time, you'll be taken before the public at the altar de fe in the Plaza de Armas and burned at the stake. No, please, I am penitent as God, not a forgiving God. God will judge you himself after you are burned. Take her to her cell, and she will wait for 2 days without food or water and prepare for death. No, please, God, no. Okay, quick, again, from please God, drag her away again, louder this time, Marissa. Wake Ambrosio up with your terror. Take her to her cell where she will wait for 2 days without food or water and prepare her death. No, please! No, God, no! No, please! No! Cut! Wonderful, my dear. Perhaps I won't burn you at the stake after all. Translate! 57 Bravo, take 2. Ezek szerintem már szórakoznak ilyenkor ezekkel a hülye táblákkal. Rise. It's too much. You'll get us arrested. Are we cutting? Yes. Arminskate Apple. Apple, take 2. Okay. Say it again. And action. God the Father of mercies, death, resurrection of the Son, who reconciled the world to himself, and sent the Holy Spirit among us, forgiveness of sins. The mystery of the Church, let God give you pardon and peace. Érdekes lehet ez a film, mondjuk úgy. Ez ennyi? Hopp, ez az új film, igen, ez a harmadik. Mindenből 2? Ez a film címe? Scene 40 Alpha, take 1. Kicsit már máshogy néz ki. Scene 37 Delta, take 1. Action.
Csak ennyi lesz, hogy elmegy előtte. Nem? Ja, nem. Hoppá! Everybody knows who I am. The public does. But the people that matter know Andrew. He's the most connected man in the city. He belongs to a different world. And you just threatened him. Do you understand what that means, dear? I'm Maria. He's gonna be on the front page of every single fucking newspaper in America tomorrow morning. I'm gonna destroy you. You could have walked away from this. I am walking away from this. No. I don't think you are. Do it. Do what? What are you doing? What are you doing? Cut. Let's go again. I can do it better. We can pick it up. I want it in the master. It's late. You need to sleep. I'll sleep when I'm dead. Let's go. Let's go. Minden filmben meghal. Jó, az visszaugrottunk ugyanehhez a jelenethez. Kurt. A virágra nem lehet rányomni? Hogy is van? Nem lehet föl menni az egérre? Ja, csak ha így megyek, aha. Hát most nem tudom, merre haladjunk tovább. Kígyós. Ezt a jelenetet nem is néztük meg. Tehát például ezek kicsodák? No, that was the last one. Where you played the devil. Where I played the devil. Oh, now that is a hell I can get behind. Itt mi történik? Semmi? Ez a csaja izé, nem? Ki tudja, ki ez? Ez a második film. Scene 44A, take 2. De jókor állítottam meg. Ez a második film, igen. Fú, de ez a film ez kevésbé áll össze nekem, hogy ez miről szól. Scene 23C, take 3. Ja, mondjuk az első film is egy elég katyvasz. I don't see Olga. What are you drinking? Did they have a 12-year-old Macallan? Never mind, I'll pick. 2 Ferraris, please. And have you seen that Russian girl? Hogy DJ-znek zene nélkül. Az a főbevaló máshol is szerepel? Vagy ez a feje? Az a feje, igen. Ez megint valami próbafelvétel. Az ugyanaz a rendező. Pay for the bar for the next hour. It is rare that I'm this generous. So please, have a drink.
Ez valami parti. Ez mi? Megjelenik egy másik film alatta. Ha innen visszafelé tekerem. És basszus, nem lehet megállítani ott. De érdekes az a jelenet, az mit jelképez vajon? Itt is volt ez a zaj bal fülembe. Áj. Basszus, melyik jelenetekben volt még ez a zaj? Jó, nézzük tovább. Velem hiszem, hogy sok érdekes dolog lesz. Basszus, most zavar, melyik jelenetben volt a zaj, amit hallottam? Lehet, hogy azt is visszafelé kell nézni? Basszus, pedig most résztem nemrég. Ebbe talán. Police are pulled up, lights flashing, good. Az a baj, hogy így nem fogom hallani. Nem ez volt az a jelenet. Na, mondom X. Lehet ebben is volt. How's it been working with Robert Jones? I imagine you're the envy of all your girlfriends. Robert has been wonderful. He's given me a lot of advice and, well, obviously he has a lot of experience. Marissa is just a natural, you know? We're just trying to keep up. I think I've realized there's more of me in the character, or perhaps there's more of the character in me. I think as a young woman you are expected to behave in a... Arra, hogy elkezdem tekerni, akkor ugye bejön a zene. De mondjuk, nézzük meg ezt a bulis... Hol volt a bulis jelenet? Na, azt is elfesztettem.
Azt hiszem ez volt az. Igen. Azt nem lehet le... Abba van. Basszus, végig kell nézem az elejétől megint? A new royal heather. Ivory herb. Beautiful soap. It's out of a dream. A new natural soap. Creamy lather, herbal goodness. Nem, ebben nem lesz. For skin that never grows old. Royal heather. The new ivory herb. Royal heather. The new ivory herb from Smith & Baker. Nem, ebben nincs. Basszus, melyikbe volt még? Book which she so diligently read, we chose to... Agnes will not be returning today. She was somewhat surprised to learn that in adapting the book which she so diligently read, we chose to remove a great deal of scenes concerning her character. The part is smaller than she anticipated, a problem I'm sure some of the ladies are more than familiar with. Anyway, when it comes to scene 55, I will read her line. If I read the part better than Jane, I shall cast myself as Agnes. Agnes. Let us continue. Interior. Cathedral of the Capuchins. Finished. Ambrosio steps out of the confessional. Walks towards the door, out of the chapel. Excuse me, Father. Ambrosio stops. Turns to see Antonia, who lifts her veil. I have seen you in my audience. Antonia, embarrassed and ought to be recognized. I find your words instructive and inspiring. Before you had a woman with you. Perhaps your mother? But of late you're by yourself. Yes. That is why I would speak with you. She tears out. My mother is sick. The illness has progressed rapidly, and the physicians are at a loss. I have no recourse left but to beg the mercy of heaven. Father, all of Madrid is in awe of your piety and virtue. I ask you to petition for my mother in your prayers. Perhaps you may prevail on the Almighty to spare my dearest and only friend. She cries. Ambrosio takes her in his arms. My child, I promise. I will pray on her behalf. I will pray most passionately. A bit. Antonio, crying on his shoulder, arouses him. She steps back, wipes her eyes. I will devote myself to St. Francis. Every night Most I will keresem a hangot. Takes a breath. I have one more favor to ask. My mother needs a confessor, but we're yet strangers to Madrid. I know that you never leave the abbey, but if you could name a proper person to attend her deathbed with piety and wisdom, you would have my gratitude. Of course. Leave me your address and I'll send a confessor this very evening. Thank you. She passes a card with her address. You are a great and holy man. I return to my mother with my heart full. She veils, bows, and leaves. Ambrosio Miről szólhat ez a film egyébként? examines the card, smells it. Pervert. I think it's very romantic, like Ed Gein. Oh, looks like lunch is ready. Shall we restore ourselves before we unleash Ambrosio here on poor Antonia? Pray for your stomachs. Signor Di Giorgio has prepared for us an 18th century Italian feast. Better than a 20th century American feast. Ebben nem volt, basszus. Ezt a jelenetet végig se néztük. De most az a baj. Meg kell nézni az elejétől. Mert nem tudom, hogy hol voltak azok a hangok.
Follow me. So you descend the stairs, Matilda leads. You walk through passages, skulls and caskets. Ó, ez volt az a jelenet, amit láttunk az előbb, csak ott már a felvétel volt. Marissa, your lack of expression next to Ambrosio makes you strong. Now, we enter the chamber. Undress. Apollinaire described Assad's Juliet as the new type of human, a woman with wings who will renew the universe. Have that strength, that moral power as you stand naked. No shame. Now, the ritual. The ritual. Ózlak. Ózlak. Ó. Fire. Cold fire. Your breath freezes. Drolzinacies. 3 human fingers. An Agnus Dei. Now, the dagger. Dark smoke. A crack of thunder. The ground shakes. He comes. The ground is still. Strange music fills the air. Satan. Halljátok, most már elkezdett érdekelni ez a film, miről szól, ha már ilyen rituálé van benne. Yevoa. Ta. Gebat neba ze. Zroizi wazi. Kyudze. Niamzie. Drolzinacies. Satan vanishes. Satan vanishes. Lucifer was unhappy to help a monk, but I compelled him. Egy botot I've adott. exhausted my currency. In the future, you will have to bargain with him yourself. But today we have what we need. Hold this constellated myrtle. With it in your hand, every door will open to you. Tomorrow night, use it to access Antonia's chamber. Then breathe on it 3 times and pronounce her name. She will enter a deep sleep that will not leave her till morning. You may satisfy your desires fully. When she wakes, she will perceive her dishonor but be ignorant of its cause. With this service, I have proven to you my friendship and lack of jealousy. Matilda, Soon it will be dawn. We must return to the Abbey before we are missed. Very nice. We will make a Matilda out of this, Rosario. Ebbe se volt hang. Now you're mine. Vagy erre sem emlékszem, hogy volt-e benne hang. So old. A meal such as this should be savored. Already I can feel life return to your body. Each pump of your heart gives rise to your breast. I once loved you truly. But after so much turbulence, only the grosser parts of my desire. He waits. Where am I? Mother? I had a dreadful dream. Let me go. I cannot stay here. Be calm, Antonia. You're in no danger. She recognized me. Father Ambrosio. My friend. But why am I here? Az előző jelenetben nem őt altatták el? I dreamed I was there. This tomb frightens me. Good Ambrosio, please take me home. Why do you look at me like that? Father? It's not fear. This sepulchre is a place of joy. A private glade where we may lay and know each other. The darkness is a friendly cloak to cast over.
Father Ambrosio. Please. Kill me now rather than subject me to further obscenities. Emotion. Aha. That would be my pleasure. One more time. Hold the dagger like this. That would be my pleasure. Hold. Gosh, you suffered enough. We should never listen to you and your poison. We should never seen your face. Coward! You've already robbed this girl of everything that matters to her. What does it matter to finish the job and send her on to her god? You tremble at such a tiny cry. Excellent. Here we cut. Nem volt benne hang. Nem jó. Basszus, nagyon sok jelenet van. És aki tudja mennyi, amit nem találtunk meg. I'm excited and nervous. I want to justify Mr. Fisher's casting me. Az vagy gyors tekerésben nem biztos, hogy hallom, mi? She takes the form of an innocent. When I saw Miss Marcel, she had a spark. I see great things for her future. And how does it feel to be sculpted by Fisher? No shift out this bloke seems to leave. Feel to be sculpted by Fisher. Ez micsoda? Aha, és tekerés közben is lehet hallani, hogyha nem kell. No shift out this bloke seems to leave. Is it right? Ebbe is van. You were impressive. Jó, mehetünk tekerbe szerintem. Ebben nem volt. Slate is good? 11. Belóg a mikrofon. Itt is van. She's pretending. Perhaps in case Ambrosio sees on her act. Chin up, punished. He knows it's She's pretending. Perhaps in case Ambrosio sees on her act. Nem lehet megállítani ott. De ebbe is van. Szívecske.
34. Akció. Az így viccesebb. Ebben nem volt. De itt is van ez a hang. Érdekes. Ebben nem volt. Are we cutting? Yeah. This bird was my sister's favorite. Igazából nem nagyon van benne. You had a sister. This is the source. 5 Bravo, take. Ez a zene. Ebbe se volt. A Bravo, take 5. Ennyi volt? Ja, ez a vége volt. Okay. What's up? What's up?
van. Az micsoda? Tell slates. Matisse. I will sit with him myself. Thank you. Perhaps your wisdom can convince the child. Ebben nem volt. Itt van. Most már beszél is valamit. Martini, let her have some fun. Sexy out here on the floor. Most átmentem. Ezeket hogy lehet megnézni? Dan, there are quite heavy love scenes in this picture. Is that... Valahogy azt elő kéne szedni azokat a másodfilmeket. Nem, ez semmi. 39 Apple, take 2. North wind and come south. Blow on my... Nem. Nem. Ambrosio. Has. Nem tudom, hogy ezek az alternatív jelenetek jelentenek-e bármit is.
Időigényes. Ebben nem volt. Mondjuk azt lehet, hogy megcsinálhatnám, hogy a muzsitkot még lejjebb veszem, hogy ne zavarjon be. A sinner may look back and remember what it felt like. Aha, itt talán jobb. De sokat megnéztünk már. Nem. Up here. Mark that spot. Let's set up there. Nem. Ebbe se lesz. Itt van. Happy, John? Ecstatic. Good. One more to be safe. You're scared. You're extreme. Yes, he's home now. Ezek a jelenetek micsodák, basszus. Ugye itt volt, ezt láttuk. Volt az első interjú.
Ebben nem volt semmi. Ebben sem volt semmi. Semmi. Nem. Goes up the steps. You prefer this to 7th Street? Mondjuk ezt a jelenetet nem is láttam. Semmi. Aztán majd keresünk még új jeleneteket. Csak most meg akarom nézni azt, hogy melyikekben vannak. Az a visszafelé jelenet. Semmi. Ebből is volt, benne volt a jelenet, ugye, amit leforgattak, vagy... Most egy ideje nem volt. Itt van. Az egyre durvább ezek a jelenetek. Nem tudom, mennyire látszik a fejemtől.
Hú, a hideg kiráz. Na, jó, ezt beszívecskézzük, mert ebbe is van. Action. Nem. Az nem. Menjünk vissza. Semmi. 38A, take 2. Nem is emlékszem erre a jelenetre se. Nem baj. Jobb. Ez azt hiszem csak ennyi. Nem. Na már csak egy sor van. Itt van. Also, art is an intellectual exercise. It requires distance. You still think art is about Also, egy jelenetben vajon csak egy van? Ebben csak ez az egy volt. Jó.
Ez rövid. Ezt a jelenetet se láttuk. Scene 8 Foxtrot. Ez már az új film. Scene 11. Ez egy érdekes volt. Valid, I guess. You know when I do my live... A többen semmi nem volt. Scene 27 golf, take 2. Na. Ez csak ennyi. That was good. Érdekes film. Lehet. Ez ennyi. Jaj. Semmi.
Na még egy. Ja igen, ez amikor többször van föl a... Mau. Itt van valami. Ezeket hogy lehet előszedni? Basszus. Ó, de ijesztő. Ez ilyen hosszú. Aha. Basszus, hogy jön ez elő? Na. Előbb már sikerült. Még ott van. Nehéz elkapni.
Jó. Hol van a szűrt? For her future. And how does it feel to be sculpted by Fisher? It's a Aha. Na. None of a night that the owner of aircraft feels his hair was what albums as a lot of therapy rest and certainly it instead of sigh at the albums rather than of the power of soft. As now mean that the being you might face it your arms over oh area. Ó, hello, Fonyász, köszi a raidet. Köszi. Hát ezt nem tudom értelmezni. Itt is van. Halló. Basszus. Na. Hogy kapom el? Nem így. Franc. Perhaps in case Ambrosio sees Ogba act. Basszus, előbb hogy kaptam el? Ezt szeretném megnézni. Azt. Nagyon érdekes. Nekem is, tehát hogy próbálom összerakni, hogy mi történik. Most nagy nehezen rájöttem, hogy bizonyos filmsávokon van egy alternatív képsáv, ami csak visszafelé látható. Ez. És ezt próbálom előhozni. Csak ilyen furcsán működik a szitu. Előbb sikerült. Jó, de lassú vagy így. Lehet, hogy innen kéne húzni, nem? Vagy nem tudom. Kicsit furcsa a megoldása a dolognak. Na. Basszus. Ez csak ennyi volt? Perhaps in case Ambrosio sees Ogba act.
Lehet, hogy ilyen nagyon lass. Várjunk. A franc. Jó, mondjuk valószínűleg ebben a jelenetben sok minden nem látszódik, csak kinyitja a szemét, jó? Are we cutting? Na még? Aha. Nem akar úgy maradni. Próbálok rájönni, hogy működik. Lehet, hogy csak picit kell? A kerék forogott fönt, szóval valami megy. Itt is csak kinyitja a szemét, ennyi? Jól van, köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm a raidet még egyszer, és akkor majd megyek én is. Köszi szépen, jó éjszakát. Ebből nem derült ki semmi. Tudom már, melyiket kell megnézni. Köszönöm neked is. Ez a jelenet, ez nagyon durva. Ezt kell megnézni. Basszus, itt hol volt? Ezt. Basszus. Ah. Hogy kell megcsinálni? Az, hogy nem a kereket kell fognom. Az, hogy kitakarom a hülye fejemmel, bocsánat. Lehet, hogy így van. Most lemaradtam erről. Basszus, mi volt ez? Artists create, transform, and destroy. They find bodies and capture them, own them, tether themselves to immortality. Symbiotic parasites. Azt a fejet. Ezt a jelenetet nem is láttam. Scene 33B, take one. Ready, Thomas? Keep it loose. Let myself lead you. Action. You are nothing without me. You will always be a footnote in my biography. Create me. This doesn't feel right. Keep going.
Most már csak ezeket az alternatív jeleneteket keresem. Not who I thought you were. What I thought you were. It's a lot. What you did was horrific. I want to be like you. I thought you wanted to be with me. It's the same. Should I be scared of you? This isn't the reaction that I wanted. Your mom told me you'd disappoint me. He's dead. I was trying to help you. I made this movie for you. For yourself. Ez volt az aszometria, vagy mi? Hogy volt? Ez előhívós. Ó, basszus. Artists create, transform. Ja, igen. Jó, ezt láttuk. Got it. Got. Aha. Ez mi a rák? Ja, bocsánat. Szia, Nefin! Ezt nem tudom megfejteni, hogy ez mi volt. Scene 16. Aha. Some martini, let her have some fun. No. Aha, mit lesz? Valahol itt. Ebből nem hallok semmit. Ő mi ez?
Hát ez egy interaktív film. Ki kell deríteni, hogy mi történt. Ráadásul filmanyagokból. Nagy nehezen rájöttem. Ugye így, nem tudom, szerintem egy jó másfél játékóra után, hogyha bizonyos jeleneteket visszafelé kezdek el pörgetni, akkor egy alternatív képsáv jelenik meg. Aha, csak ebből most nem tudom, hogy van-e hangsávja, vagy egyáltalán nincs. Ez az, megvan. The Great War. It wasn't hard to see it coming. Many did. Then the influenza. It's possible to profit from the dark times, ride the chaos, but it's dangerous. It's the rebirth that follows that's more vital. It was a surprise to sleep through a great war and wake to the end of another. The whole planet was screaming. Akkor viszont. And how does it feel to be sculpted by Fisher? Akkor ezek a jelenetek is lehetnek jók, csak el kéne kapni jól. Aha. For her future. And how does it feel to be sculpted by Fisher? It's a great honor. Ó, majdnem meg volt. Bark. I see great things for her future. And how does it feel to be sculpted by Fisher? Nem jó. Bark. I see great things for her future. Igen, ezzel lehet kínlódni, hogy kell elkapni rendesen. It's a great honor. The Great War. Ez csak ennyi volt? Igen, Game Pass-os. Igen, a színésznőről szól, erről a vörös hajóról most. The spark. I see great things for her future. Most akkor ez csak ennyi volt? Hogy a nagy háború? How does it feel to be sculpted by Fisher? The Great War. Lehet. Ez meg csak ennyi? Aha. Ez a játék bonyolult, az a baj. Tehát lehet, hogy nem a... Ez csak ennyi? Jó, azt hittem, ebben volt több. Ne, valamit ott mond. Nem? Menjünk előre egy picit. Túlmentem? Innentől? Nem? Itt viszont már valamit mond, hogy el kéne kapni.
was arrested. Are we cutting? Yes. Megvan. We tried to elevate humanity by telling them the greatest story. How much of it do I remember? Actually remember? How much has been eroded by the retelling? I remember the pain. Well, the performance of it. If what you fear the most is death and pain, we wanted to create the purest image of that. The other one was there. Later they made 2 Marys, but there was really only one. I remember the time in the cave. I was dead, but that passed. The ascension was left to their imagination. I didn't go anywhere. Nem állt meg a felvétel, vagy most mi van? Aha, így vissza lehet már nézni. Várjunk, ezt azt hiszem már láttuk. Ezt még nem. Itt egy folytogatós jelenet éppen. Kapd el! Kapd el! A franc. Confused. I walked down through the village. When I woke the last time, I was into chaos. I was weak and confused. I walked down through the villages. I found her in a field. She was still alive. She was beautiful. The choice was made for me. She wanted to know what I was. It was an ange. I took her into the farmhouse and devoured her. Her memories are still in here. She hadn't seen much of life, so the horrors of her last years dominate. She hadn't yet been kissed. She loved the woods, particularly that patch to the Cahilet which she would stick to her brother's back. In English it's called robin round the hedge or sticky willy goosegrass, cleavers. Her favorite meal was crêpe avec endive. Az igen. Azt én is szeretem. Although I don't feel hunger, I still crave them from time to time. Na most a kérdés az... Static. Good. One more to be safe. Átment. Jó van. We tried to elevate humanity by telling them the greatest story. How much of it do I remember? Actually remember? How much has been eroded by the retelling? I remember the pain. Well, the performance of it. Ez már volt egyszer. If what you fear the most is death and pain, we wanted to create the purest image of that. The other one was there.
Later they made 2 Marys, but there was really only one. I remember the time in the cave. I was dead, but that passed. The ascension was left to their imagination. I didn't go anywhere. Igen, ezt már láttuk. Ez volt az első jelenet, amiben észrevettem ezt a... Anyát. Gyerünk. Pedig ott volt. Megvan. Bár ezt is láttuk már, azt hiszem. When I woke the last time, I was into chaos. I was weak and confused. I walked down through the villages. Igen, ezt már láttuk. Aha, csak ez kisebb rész volt belőle. Akkor nézzük meg ezt. Ez az. Ez csak ennyi vajon? Ó, azt a jelenetet nem láttam. The NYPD have refused to confirm the presence of drugs. Micsoda? Percocet, a deadly combination with alcohol and a late night swim. The NYPD have refused to confirm the presence of drugs, stating they are unable to disclose the details of an ongoing investigation. Her body will be flown back to Los Angeles later today, where we'll head to the county coroner's office for an autopsy. If you're just tuning in, we're reporting on the death of pop star Maria at the age of 25. We're continuing our coverage with Dr. Morty Biggs, here to talk to us about this. Gary, it's Heather. I know. Gary, I know. Maria's dead. Reset the TV, going for one more before we break for lunch. Itt is van valami.
van. Azaz. When I woke the last time, I was into chaos. De ezt is láttuk már. Ez csak ennyi. The billions you've won, the fee you pay. Scene 39, Bravo. Hú, de el lehet veszni ebbe a játékba. Itt is van valami. Mr. President, the late Marilyn Monroe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kezd kicsit beteg lenni. Birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Thanks, Mr. President, for all the things you've done, the battles that you won, the way you deal with U.S. Steel and our problems by the ton. We thank you so much. Everybody, happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Mi a franc ez? Happy birthday to you. Done. The billions you've won, the fee you paid me, honey. I hope I gave you value for money. We thank you so much. Everybody, happy birthday. Maria, I thought you were resting. Well, I've never missed a rehearsal. You don't get to where I am without a work ethic. Ugyanerre a jelenetre megy vissza? Ez mi ez? Függöny? Oh, sorry. We're the wrong way around. Keep rolling from the top. Ez ennyi? Moving
further, Robert, we can still... I liked you. Is this a dream? I suppose. A fene. Na jó van. Szerintem már ennyi elég volt. És akkor meglátom még, hogy valamelyik napra még beiktatjuk, hogy ez most így micsoda, most ezt kicsit át kell gondolni, hogy mi folyik itt. Jó, viszont már tök jó, hogy már rájöttünk, hogy kell visszanézni azokat a dolgokat. Na jó. Na jó. Köszönöm a figyelmet, és akkor holnap találkozunk. Holnap a Death Strandingbe akarok belenézni egy picit. Csak egy picit, nem sokat. Csak úgy belekukkantani, szóval végigjátszás szerintem nem lesz belőle, majd valamikor később. Csak úgy meg akarom nézni, hogy mégis milyen. Ha már így belekerült, az is a Game Pass-ba. Na, köszönöm a figyelmet, és akkor köszönöm még egyszer a hostot. Fonyásznak. Jó fejség. És akkor találkozunk holnap. Legyetek jók. Sziasztok!